Nincs nagyobb ostobasság, és nincs nagyobb felelőtlenség annál, amikor egy ország vezetői szándékosan és tudatosan teszik tönkre az ország jövőjét. A parlament előtt lévő nemzeti köznevelésről szóló és a szakképzés átalakításról szóló törvény most ezt teszi. A közoktatási intézmények államosításával megszűnik a helyi közösségek, a szülőknek az a joga, hogy beleszóljon abba, hogy mi történik a közoktatási intézményben, mi történik a közoktatási intézménnyel. Az államosítás arra ad lehetőséget, hogy az iskolákat összevonják, bezárják minden ellenállás nélkül. A 16 éves tankötelezettségi korhatár, amelyet a törvény tartalmaz, azt jelenti, hogy a közoktatás rendszeréből 10 000-ek kerülhetnek ki, anélkül, hogy képesítést, szakképesítést kapjanak. A kötelező óvodáztatás, az egésznapos iskolában való tartózkodás feltételek megteremtése nélkül a szülőnek azt a jogát sérti, hogy ő dönthessen a gyereke neveléséről. A pedagógus életpálya modell, amellyel hónapok óta kecsegtetik a pedagógus társadalmat, nem fog mást jelenteni, mint a megemelt munkaterheknek az ellenszolgáltatását. Ráadásul a pedagógus életpálya modellhez egy olyan minősítési rendszer tartozik, amely szubjektív elemeket tartalmaz. Így elbocsátható lesz az a pedagógus, akit a bizottság nem ítél elég megbízhatónak, vagy az erkölcsi magatartásában, a magánéletében valami kifogást talál. Elfogadhatatlan számunkra, hogy a közoktatásról, a közoktatás átalakításának tervezetét érdemi, igazi viták nem előzték meg, hogy a szakmai szervezeteknek és a szakszervezeteknek a véleményét nem hallgatták meg, nem vették figyelembe. A közoktatás nem csak a pedagógusnak az ügye, nem csak a szülőnek az ügye, a közoktatás közügy. Annak a hatása, az átalakításnak a hatását az egész társadalom fogja viselni.